Volt egyszer egy csizmadia meg egy varga. Szegényebbek voltak a templom egerénél. Azt mondja egyszer a csizmadia vargának: az ördögéhez ég többet, komám. Nem megy a mesterség, hát szerezzünk pénzt úgy, ahogy lehet. Összeülnek, tanakodnak, kifundálják, hogy a varga a bíró 6 szép pejcsikaját elvezeti az erdőbe, ott egy jó sűrű helyen fához köti, a csizmadia pedig egy régi könyvből, mintha csak bele volna írva, kiolvassa jó pénzért a bírónak, hogy hol találhatja meg a lovait. Hát éppen úgy csinálták, ahogy elegyeztek egymás közt. Keresik a lovakat mindenfelé, elmennek a 7. vármegyébe is, nem találják. Bezegment a csizmadia bíróhoz, s mondta: na, bíró uram, mit fizet, ha nyomra vezetem? Ígért a bíró 300 forintot. Azzal csak elévett a csizmadia egy régi könyvet, és elkezdett silabizálni. Odafele a havason, Fenyős patakától 100 lépésre, annak a nagy sűrűségnek a közepén egy bükkfához van kötve mind a 6 ló. Ott megtalálják. Hát, amikor odaértek, szemük szájuk elállott az álmélkodástól, csak ugyanott volt mind a 6 ló egy bükkfához kötve. A bíró nagy örömében mindjárt kifizette a csizmadiának a 300 pengőforintot, s híre ment az egész országban, még azon is túl Prücsök uramnak, mert így hívták a csizmadiát, van egy mágiás könyve, s olyan nem történhetik a világon, hogy ő abból a könyvből ki ne olvassa. Meghallja ezt a király is, s megörült erősen, mert a királyné éppen akkoriban vesztette el a legkedvesebb gyűrűjét, s egész betege lett, annyit sírt miatta. No, a király egyszeriben befogad 6 aranyszőrű paripát bársonyos üveges hintóba, s küld a hintóval egy regiment katonát, nehogy Prücsök uramnak valami baja essék. Hey, Istenem, megijedt Prücsök, kékült, zöldült, reszkedett, mint a nyárfalevél, most kitudódik az ő hitványsága. Megérkeznek az udvarba, ott a király nagy örömmel fogadja, és mindjárt elmondja, hogy mi történt. Úgy tudja meg, Prücsök uram, ha megtalálja a gyűrűt, 6 szekér aranyat méretekkennek. Megpróbálom, felséges királyom, ám bátor, nem hiszem, hogy megtalálom. Aztán arra kérte a királyt, hogy csak zárassa be őt egy szobába, hadd gondolkozzék ott 3 napig. Beleegyezett a király jó szívvel. Bevezette Prücsök uramat a legszebb szobába, és küldött neki annyi ételt, italt, hogy azt sem tudta szegény feje, mit tegyék igyék. Eltelik a nap, de Prücsök uram nem talált ki semmit. Eltelik a 2. nap, jöjj a 3., és szörnyű nagy búnak ereszkedett szegény Prücsök. Azt gondolja magában, hogy megszámlálja, hány fogást eszik utoljára. Bejön az inas az első fogással, és mondja Prücsök hangosan: itt jön az első! De az inas erre a szóra úgy megijed, hogy szinte leejtette a tányért a kezéből. Kiszalad a konyhára, és mondja a szakácsnak meg a kuktának: jaj, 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 végünk van! Az a mágiás ember tudja, hogy mi loptuk el a gyűrűt. Mert közben legyen mondva, csak ugyan az inas, a szakács meg a kukta lopta el a királyné gyűrűjét. Megegyeznek, hogy a 2. fogást vigye be a szakács. Amint belép a szakács, mondja Prücsök uram: itt jön a 2. Nagy ijedten lecsapja a szakács a tányért, kiszalad a konyhára: jaj, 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 végünk van! No, majd meglátom, mit mond nekem, mondotta a kukta, s ő ment be a 3. fogással. Bezzeg, hogy azt mondta: itt jön a 3. De már a kukta úgy megijedt, hogy térdre esett Prücsök uram előtt, s megvallotta nagy sírva, hogy ők lopták el 3 a gyűrűt. Arra beszaladt a szakács is, az inas is, azok is térdre estek előtte, és összetett kézzel kérték, hogy ne árulj el, és adnak 3-an 300 forintot. Gondolta magában Prücsök, az is jó a 6 szekér arany mellett. Előadatta a gyűrűt,
aztán beledugta egy jó darab kenyérbélbe, és mikor éppen az ablak alatt mentek el a király pulykái, a kenyérdelét ledobta. Ott mindjárt fölkapta egy nagy pulyka, s lenyelte. Nem, Prücsök uram, nagy örömmel a királyhoz. Felséges királyom, megvan a gyűrű. Ölesse le azt a pulykát, mi? Annak az úzájában megtalálja. Megületik a pulykát, felhasítják az úzáját, s hát, csak ugyan kifordul belőle a karikagyűrű. Felséges királyné, megvan a gyűrű. S hát abban a szempillantásban, mintha csak letörölték volna róla a betegséget, jobban lett. 6 nagy szekeret színig töltetett a király, arannyal, bársonyos hintóba ültette Prücsök uramat, melléje rendelt az udvarmestert, s egy regiment katonát, nehogy a temérdek sok aranyat elrabolhassák. Amint mennek az úton, egyszerre csak mi jut, mi nem jut az udvarmester eszébe. Leszáll a hintóból, meglát a földön egy prücsköt, fölveszi, jó szorosan a markába szorítja, s kérdi Prücsök uramtól. Na, ha olyan nagy a tudománya, mondja meg, hogy mi van a markomban. Gondolkozik Prücsök, vakarja a fejét, s azt mondja nagy kínjában. Na most, Prücsök, megszorultál. Azám, csak ugyan Prücsök van a markomban, mégis nagy a kend tudománya.